úgy vagyunk megcsinálva, hogy a lelkünk kapcsolatban van a teremtőddel, tehát a lelked az teremtőddel kapcsolatban van, oké? És tudod, hogy szüntetik meg ezt a kapcsolatot? Hogy megszállják az egyént, de ha jó állapotú nem tudják megszállni, hanem csak amikor rossz állapotú, akkor ráküldenek egy olyan megszállót, ami gyakorlatilag egy ilyen robot lélek, tehát egy robot lélek. A robot lélek az a démon, tehát az nem egy valódi lélek, az egy robot lélek. Ráküldik a démont, ennek hatására átveszi az irányítást az ember felett, oké? És megszünteti a kapcsolatot a teremtőjével, a lélek kapcsolatát, de ezt mondom, akkor tudják megcsinálni, hogyha előtte elérik a médián keresztül, hogy az illetőnek nagyon-nagyon sok problémája legyen, és tartósan rossz állapotba kerüljön, és akkor rá lehet küldeni egy olyan energialényt, ami ugye nem is lény, mert egy robot, egy energiarobotot, tehát nagyon egyszerű, negyedik dimenziós olyan létrehozott, egyébként az ember létre tud hozni egy démont, és ezt csinálják is, hogy csinálnak például olyan szeánszot, csoportok a világban, ahol létrehoznak a saját energiájukkal ilyen energiarobotot, egy démont, érted? Tehát nehogy azt higgyétek, hogy ez olyan nagy vasszizda azt csinálni ilyet. Na most nálunk sokkal intelligensebb lények, akkor sokkal könnyebben meg tudják ezt csinálni, tehát létrehoznak ilyen lényeket, ráküldik azokra az emberekre, akik rossz állapotúak, átveszik fölötte az irányítást, vagy fölöttük az irányítást, így nagy eséllyel elérve azt, hogy utána, mikor az illető meghal, akkor megszerezzék a lelkét. Csak van ezzel kapcsolatban egy kis gubanc, avval nem tudnak mit tenni, hogy amikor az illető meghal, akkor a lélek ugye kiszabadul a testből, tehát kiszabadul a fogságból. Tehát ezt most úgy képzeljétek el, mintha te belennél egy börtönbe, oké? A börtön az egy helyiség, belennél egy börtönbe, és oda beengednének hozzád valami nagyon rossz szemét, érted? Aki sokkal erősebb nálad, és nagyon rossz dolgokra kényszerítene. De ha kiszabadulsz a börtönödből, akkor már el tudsz tőle menekülni, érted? És ameddig ugye te testben vagy, emberi testben vagy, mint lélek, addig a lelked egy börtönben van. Ezért rád lehet szabadítani egy lelket, mert nem szabad, nem lelket egy ilyen lényt, mert nem vagy szabad, érted? Zárt térben vagy. De amikor meghalsz és kiszabadulsz a testedből, akkor még az embernek mindig van egy, illetve a léleknek még mindig van egy döntési helyzete, hogy visszamész oda, honnan jöttél, az előző, tehát ez életed előtt jöttél, vagy nem mész vissza, hanem mész ugye a pokolbéliekhez. Szóval a lényeg az, hogy egy olyan világban élünk, ahol az emberek nem ismerik az embernek a működését, és nem ismerik azt, hogy milyen lehetőségek vannak itt a világban, és nem ismerik azt, hogy például az is egy lehetőség, mert ez a te döntésed,
hogy hagyod, hogy elnyomjanak, ezáltal olyan rossz állapotba kerülsz, hogy rád küldhetnek egy megszállót. Oké? Na most ez a rád küldhetnek egy megszállót úgy is értheted, hogy beszéltünk már erről sokszor, hogy meghalnak lelkek és azoknak energiára van szükségük, és akkor ugye megszállnak embereket. Ez egy más kérdés, tehát ez egy teljesen más kérdés, mert egy ilyenfajta megszálló, amelyik gyakorlatilag egy emberi lélek és energiára van szüksége, ezért ugye megszállja egy másik testet, megszáll, és akkor az illetőben ugye van két lélek. Ez ugye ez az egyszerűbb dolog, mert az egy emberi lélek, de az se jó, mert ugye az illetőben van két lélek. Tehát most ugye sokszor szokták mondani, hogy valaki mondjuk skizofrén. Ugye az azt jelenti, hogy egyik pillanatban ilyen, a másik pillanatban meg olyan tud lenni az ellenkezője. És az ilyen személy miért ilyen? Hát mert ott van benne két lélek. Itt a nyugati társadalomban az emberek nagy része nem tudja, hogy mi van halál után. Azt se tudja, hogy mi volt születése előtt. Tehát az élete, ez élete előtt nem tudja. És nem tudja, hogy mi történik utána. Na most, ha az ember tudja, hogy mi vár rá a halál után, akkor arra fel tud készülni. Ha az ember nem tudja, hogy mi vár a halál után, akkor azt se tudja, hogy neki mikor kilép a lelkéből, el kellene távozni oda, ahonnan jött. Ha az ember nem tudja, hogy neki el kellene távoznia, akkor itt marad a bolygón, mert a legtöbb ilyen lény, amelyik itt marad a bolygón, értelmes energia, magyarul lélek, itt marad a bolygón, azért maradt itt, mert két dolog történhetett vele, vagy nem tudja, hogy neki mi a dolga halál után, tehát hogy el kell távozni, vagy az a másik, hogy, na mi is a másik? Mindjárt mondom. Ja igen, hogy azt hiszi, hogy alszik, és azt hiszi, hogy álomban van. Tehát ő nem tudja, hogy meghalt. Mert ugye az álomban, ha visszaemlékszel, nincs idő és nincs távolság. Oké? Tehát nincs idő és nincs távolság. Tehát mivel az álomhoz nagyon hasonlít a halál utáni az az állapot, amikor az ember kilépett a testéből, ezért az illető, mivel nem tanulta sose, azt hiszi, hogy álmodik. És az álomban nincs olyan, hogy most álmodsz 1 órát, vagy 100 évet. Nem tudod meghatározni a különbséget. Tehát ha valaki 100 évet álmodik, ő nem tudja, hogy 100 évet álmodott, érted? Tehát mivel nincs idő, neki a 100 év olyan, mint az 1 óra, érted? És mivel nincs távolság, ezért ugye nem kell közlekedési eszköz sem, ugye a távolság legyőzéséhez. Tehát emiatt, hogy az emberek nem tanulják, hogy mi van halál után, nem tudják, hogy utána mi a teendő. Tehát ugye a föld alatti, tehát inkább úgy mondom, pokolbélieknek, tehát a pokolbélieknek az az érdekük, hogy te tudatlan maradj. Mert ha te nem tudod, hogy mi a dolgod halálod után, akkor nagyobb eséllyel tudják megszerezni a lelkedet,
mintha egy ember amelyik meghal és tudja hogy mi a dolga a halál után, akkor fogja és felmegy a fénybe. Világos ez?